Kapaszkodjanak erősen, ugyanis az elkövetkező fél órában a szédítő gyorsasággal fejlődő technika csodáit mutatjuk be önöknek. Ő itt például Trinity. A piac diktálta tempót az egyetemek is alig győzik tartani. A zentai tudóssal felerősített ELTE informatikai karára pár hete be is költözött a Telekom, hogy olyan szakértők kinevelésében segítkezzen, akik képesek feldolgozni mérhetetlenül termelődő adatainkat. Ugyanezekkel sáfárkodik a Google is. Hirdetőrendszere kifinomult precizitással tudja orrunk elé varázsolni az érdeklődési körünkhöz kötődő termékeket. Például az újvidéki származású ügyvezető igazgatóval piacot robbantó női portál felületein keresztül. Én például nem is tudok szemüveg nélkül repülni egyáltalán, tehát nem megy. Csak így meglebegtetem és ennyi, de viszont nem tudok vele már semmit csinálni azon kívül. Tehát én úgy tanultam megrepülni, hogy szemüveggel együtt. Versenyeztem modellautóval, hajóval, mindennel, igazából ez sokkal nagyobb adrenalin löketet ad, mint bármelyik, mert ugye benne ülsz. Tehát értelemszerűen azért el lehet ettől vonatkoztatni valamilyen szinten, de azért mégiscsak benne vagy abban a gépben. Tehát, hogyha valamiért nekirepülsz mondjuk én 120-as tempónál, akkor azért becsukod a szemedet. Szeptember 10-én a Hung Expon grandiózus drónversennyel és robotika show-val kényeztették az újdonságokra fogékony közönséget, akik között nem csak a médiából, de a zentai utcákról ismert arcok is felbukkantak. Nem ma próbáltam ki először, hanem egy olyan másfél hónapja, de hát vittem nyaralásra a kis drónomat, hiszen gyakorlatilag szinte egy zsebben elfér, úgyhogy jó kis móka volt az egy kicsit nyugodtabb pillanatokban, amikor kiültem, mert főleg este szerettem, tehát amikor sötét van, világítanak a kis LED fények, és rögteted a drónodat, azért az flash, tehát az tényleg olyan volt, hogy barátnőmmel leültünk és csak néztük, hogy jobbra-balra szágult. Amikor a kezembe kaptam, akkor azt gondoltam, hogy ez körülbelül így lesz, hogy majd öcsémnek odaadom, aztán majd ő jól eljátszogat vele. Nem, hanem kezembe vettem, és gyakorlatilag már mentem át 2 nap után menőzni Danihoz, kimentünk az udvarra, megmutattam, hogyan tudok felszállni, leparkolni, leszállni, sőt még egyik szomszédunk lent kertészkedett hozzá, és odaszálltam, rászálltam a kezére. Azért az olyan volt, hogy ránéztem öcsémre, na, most kellemesen meglepődtél, mi? Van egy ilyen humanoid robot, ami úgy működik, hogy tehát, hogyha a fejét azt megsimogatják, akkor így elkezd táncolni. Az mondjuk nagyon érdekes. Meg van egy olyan drón, ami ilyen, hát még nem személyszállító, de így olyan nagy, hogy így fel lehet rá ülni. Vannak nagyon érdekes előadások, úgyhogy azt is érdemes meghallgatni. Mibe hallgattál be, mi volt, ami érdekes? Hát most, tehát ez a félig robot, félig lány ember, az illető egy autóbalesetért, és akkor kapott egy ilyen protézist, és erről való élményeit, vagy tapasztalatait mondja el. Van itt olyan robot, ami jó jönne neked otthon, amit szívesen hazavinnél? Igen, például amit takarítaná esetleg, az jó lenne. Mondjuk olyat itt nem láttam, de reméljük előbb-utóbb lesz. De mondjuk szerintem olyan, ami tanulás segíti, az szerintem az nagyon jó lenne, hogy ez hasznos lenne. A szakmát és a széles nyilvánosságot egyszerre bevonzó rendezvény változatos formáit mutatta meg a robotok legújabb generációjának. A hasznosnak kellő jó indulattal is nehezen nevezhető látványelemektől az életmentésre is képes eszközökig. A robotnak alapvetően olyan funkciókat kell ellátnia, hogy a lehető legtöbb akadályon, tehát egy robos épületben a lehető legtöbb dolgon átmenjen, illetve az útját térképezze, és a lehetséges túlélőket megtalálja. Ehhez különböző szenzorokat használunk, ilyen például a hőkamera, vagy pedig a szén-dioxid érzékelő, amivel ugye, hogyha egy szobában van egy túlélő, akkor ő ott szén-dioxidot termel, megnövekedett szén-dioxid tartalommal meg lehet találni. A robotkar végén található egy megfogó szerkezet. Ezzel például tudunk csapot elzárni, tehát mondjuk egy gázszivárgásnál elzárható egy csap, vagy akár vízszivárgásnál is. A robotnak nagy ötlete, hogy változtatható a tengelytáv. Egy lineáris aktuátor mozgatja ezt a tengelytávot. Ezzel nagyon megkönnyíthető egy bizonyos akadályoknak a leküzdése, ilyen például a lépcső.
A mentőrobotnak, mely tavaly elhozta kategóriájában a második helyezést Németországból a RoboCup világbajnokságról, a legfontosabb alkatrészei az Óbudai Egyetem robottechnikai központjának kreatív műhelyében készültek. Itt vár minket robotjai társaságában Takács Árpád, az egyetem Szabadkáról származó tudományos segédmunkatársa. Fő játékszere a Da Vinci cég sebészrobotja, melyből ez az egyetlen példány Magyarországon. A doki beül ide a konzol elé, jobb kéz, bal kéz, becsipteti az ujját, és egészen egyszerűen a műtét során nem is néz rá a betegre, hanem ezen a kis kukucskálón keresztül lát egy HD felbontású sztereoképet. Ez laparoszkópiás műtéteknél alkalmazott. Tehát egészen egyszerűen nincs fölbontva a vendég, hanem a beteg, hanem 3 darab kis nyíláson keresztül két eszközt, meg a kamerát bejuttatjuk a hasfalon belőle, és a kamera mozgatás, az tulajdonképpen visszacsatolódik itt ezekben a nézőkékben, és hát a két karnak a mozgatása pedig ezeket a sebészeszközöket mozgatja. Az én kezem mozgása, az tulajdonképpen viszonylag bonyolult kinematikai átalakítások során tükröződik ennek az eszköznek a mozgásán. És ehhez például hozzátartozik, hogy a kezemben van egy csipesz is, amivel ugye akár egy megfoghatok, arrébb tehetek, és ugye az ujjaimnak is ez a finom mozgása, ez most benne van a robotban. Árpád egyetemi munkája mellett az önvezető autók piacán világszínvonalú ADASWorks cégben dolgozik félmunkaidőben. A technológia gyors terjedéséhez ez esetben különösen nagy reményeket fűz. Ez a rengeteg Szabadka Budapest ingázás, biztos, hogy egy önvezető autóval és mondjuk egy jó filmmel a háttérben sokkal kényelmesebb és egyszerűbb lenne. Az egyetemen kapacitásai nagy részét a Da Vinci köti le, melynek előzményei nem csak a régmúltba, de a messzi világűrbe vezetnek. Ugye ezeket a rendszereket egyébként elsősorban úgynevezett távsebészeti rendszerekként kezdték el fejleszteni még a 70-es években, míg a NASA kezdte az első ilyen kutatásokat, mondván ne kelljen már felküldeni az asztronautákkal dokikat, hanem majd mi a Földről megoldjuk a műtéteket, mondjuk esetlegesen mondjuk egy vakbél műtétet, ha például a Marson vagy a Holdon valamelyik asztronautának éppen szükséges lenne ezt elvégezni. Aztán rájöttek, hogy a Hold meg a Föld között már csak 2,5 másodperc a jelnek az oda-vissza terjedése, ami túl sok ahhoz, hogy valós időben tudjunk műtétet végezni, és akkor lejöttek földi körülményekre, és hát egy olyan 15 évvel ezelőtt megtörténtek az első transatlanti sebészetek, amikor ugye az amerikai kontinensre, az európai kontinensre tudtak valós időben műtétet végezni. A doki az ott volt az amerikai kontinensen, a beteg pedig Strasbourgban feküdt. Csodájára járnak a magyar orvosok is, hiszen az országos egészségbiztosítás egyelőre nem támogatja az ilyen típusú műtéteket, ezért csak itt tanulmányozhatják a technológiát. De például az Egyesült Államokban nagyon sok olyan beavatkozás van, ahol választani lehet, hogy kézi vagy pedig robotikai műtétet szeretnék az adott beavatkozást elvégezni. És tipikusan ilyen például a prostata hólyagnak a műtéte, annak eltávolítása, tudnék, az nagyon közel van az ott futó idegekhez. És akár egy fél centis túlvágás is ahhoz elnézhet, hogy mondjuk impotens marad a páciens az élete végéig. És hogyha robottal műtünk, ezt sokkal pontosabban, sokkal óvatosabban tudjuk elvégezni, ezért sokkal kisebb a valószínűsége, hogy mondjuk ilyen műhibák történnek, ezért sokan kifizetik inkább a plusz $10,000 ahhoz, hogy ne legyen baj később. A NASA egykori kutatójáról, Bejci Antalról elnevezett robottechnológiai központ élen jár a tudományág népszerűsítésében is. A gyerekek figyelmének megragadására különösen alkalmasak a Trinityhez hasonló NAO-robotok. Tehát ugye a robotfoci bajnokságban lehet velük találkozni. Nagyon hasonló a csukló felépítésük, mint az embereknek, tehát ez is ilyen kis humanoid robotokról van szó, és nagyon emberiek, ezért nagyon sokszor alkalmazzák őket például a gyerekeknek a robotika oktatásban, de tényleg a kisgyerekekre kell itt gondolni. Tehát egy spanyol iskola például azt csinálja, hogy a biológia órán őt állítják be, hogy ez a vállam, 2 vállam van, és ugye ezt a robot mutogatja el, ugye egyrészt ez azért tök jó, mert a gyerekek odafigyelnek, másrészt pedig ugye a robotikát is kezdik megérteni, kicsit közelebb kerül hozzájuk. A mintegy 1,5 millió forint értékű játszótárs mozgáskoordinációján bár még van mit fejleszteni. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a
Küzdeni tudását azonban valódi hősökéről mintázhatták. Leginkább a robotfoci valóságokon lehet látni. Idyll az Eötvös Loránd Tudományegyetem lágymányosi kampuszában. Egyenrangú egyetemi polgárok a maguk kis terveivel, jövőbe vetett hitükkel. A világ tendenciák azonban korán sem kiegyensúlyozottan dobálják nekik a lapokat. Az 1 per C épület felé tartók azok, akiket korunk rockstárjaiként emlegetnek. Itt található ugyanis az informatikai kar. Nekik nemhogy munkakeresési problémákkal nem kell majd számolniuk, de vélhetően a tenyerükből fognak enni a munkaadók. A tavalyi adatok alapján Magyarországon 22 000-re becsülték a betöltetlen informatikusi munkahelyek számát, miközben nemhogy növekedne, de a 10-15 évvel ezelőttiekhez képest több ezerrel csökkent az informatikai karokra jelentkezők száma. Igaz, ez a tendencia az eltét éppen nem érinti, itt kétszeres a túljelentkezés. Dr. Vatai Emil, a kar zentai származású adjunktusa vezet minket körbe, aki maga is itt tanult, és mint mondja, lélekben még sokszor érzi magát egyetemistának, de leginkább kutatónak tartja magát. Fő munkaköröm az elvileg az lenne, hogy itt programokat írjak, számolgassak, matekozgassak, ilyesmi. És az az ilyen full mellék dolog az, hogy én meg is tartom az órákat. De gyakorlatban az ugye úgy néz ki, hogy nagyon sok időt elvesz magára az órára való felkészülés, tehát hogy ott az, hogy magyarázom el, stb. Az idei tanévben már nem is vág bele, mivel nagy útra készül. 9 hónapos posztdoktori ösztöndíjat nyert Japánba. 2 hét múlva már ott köszönt rá és újdonsült feleségére a felkelő nap. Addig azonban még élvezik az otthoni klímát. Nagyon sokáig úgy oldottam meg, hogy az össztanításomat így összesűrítettem amennyire csak lehet, és akkor ilyen 2-3 napokra jöttem csak fel, és így ingáztam, mert a párom az otthon Szabadkán csinálta az iskolát, és akkor az a tipikus ingázás volt, hogy minden héten feljövök, gyorsan lederálom az összeórát, ami van, hullafáradtan megyek haza. Most per pillanat otthon vagyunk, már mint az időnk nagy részében, de itt fogom folytatni, és valószínűleg majd azért fel fogok költözni Budapestre. Miután mindezt megbeszéljük, rátérünk arra a témára, ami idehozott minket. Így a tanévkezdés idején az utóbbi időben különösen sokat hangoztatott krónikus informatikus hiány kapcsán arra vagyunk kíváncsiak, hogyan hangolják össze az eltén a piaci igényeket az oktatással. Mennyire befolyásolják az egyetemi döntéseket a cégek visszajelzései. Vagy éppen arra, hogy gyakorolnak-e az egyetemekre nyomást az ipar szereplői. Kérdéseinket persze nem csak Emil nyakába öntjük, bekopogtatunk vele a dékáni és a rektor helyettesi ajtón is, de mindenek előtt kíváncsiak vagyunk rá, földink hogyan látja a helyzetet. Kimondottan hangsúlyozzák azt, hogy ne csak elméleti irányba kutassunk, mert egy csomó minden, főleg a matekban olyan dolog van, hogy hát az úgy érdekesnek tűnik, akkor ezt vizsgáljuk meg, és akkor megvizsgálják, és akkor kapnak egy eredményt, hogy hát ez így meg így van, és ez néha nagyon hasznos lehet, tehát hogy ez ilyen titkosítás, meg ilyesmi, az például valamennyire kötődik a mi tanszékünkhöz. Az is olyan volt, hogy valamikor valaki ilyen prímszámokkal elkezdett valamit varázsolni, és akkor kijöttek érdekes tulajdonságok, és akkor több évtizedre rá jöttek rá, hogy hát igen, azt, amit ott valamikor régen valaki így elkezdett teljesen akkor még butaságnak vagy fölöslegesnek tűnő okoskodást, abból tényleg kihoztak valami hasznot. Dr. Horváth Zoltántól, az informatikai kar dékánjától megtudjuk, hogy jól sejtettük, valódi piaci prés alatt vannak. A rengeteg együttműködés mellett, melyeket a cégekkel kötnek, meg is kell küzdeniük a vállalatokkal diákjaik megtartásáért. Tehát ott tér el általában a megközelítés, hogy a cégeknek rövid távon és azonnal munkaerőre van szükségük, adott konkrét feladatkörre. És egy egyetemi képzés pedig arról szól, hogy a hallgató hogyan szerez olyan képességeket, amellyel később a változó világban majd az új és újabb tudáselemeket megszerezni lesz képes önállóan is. Tehát ez a kettő alapvetően azért ütközni tud. Nagyon nagy a munkaerőhiány az informatikai iparágban, és ez kiélezi ezt a fajta konfliktust. A cégek a legszívesebben
már akkor elvinnék a hallgatót, ha kiderült róla, hogy az ELTE felvette. Ez nekik már elég. Ezt el is mondják, hogy az nekik kellő garancia, hogy a diák bekerült az ELTE-re, az elég jó, ők azt gyakorlatilag, mint betanított munkást azonnal használni tudják. De ezzel nem jár jól hosszú távon senki. Persze az adott vállalat azt a feladatot, amit neki éppen gyorsan meg kell oldani, azt meg fogja tudni oldani, ha az ilyen színvonalú feladat, de a diák hosszú távon rosszul jár, mert pár év múlva nem rendelkezik majd azokkal a képességekkel, hogy alkalmazkodni tudjon az informatika világának a gyorsan változó követelményeihez, mert nem kellőképpen felkészült. Hosszú távon a nemzetgazdaság is rosszul jár, hiszen egy alacsonyabban képzett munkaerőhöz jut, aki idő előtt elhagyta az egyetemet első vagy másodéves korában, miközben egyébként tehetséges volt, folytathatta volna, és eljuthatott volna arra a szintre, hogy ő belőle kutatófejlesztő lesz egy mesterdiplomával, vagy egy doktori fokozattal, és azért azt tudni kell, hogy ma Magyarországon egy olyan informatikus, aki a kutatásfejlesztésben dolgozik egy nyugati vállalat kutatófejlesztő laborjában, az évente 25-30 millió forint nemzeti összterméket állít elő, ami azért egy nagyon komoly tétel, és nem mindegy, hogy eljutunk-e idáig, és képes lesz a magyar informatikai ipar, ezek a vállalatok újabb és újabb kutatófejlesztő laborokat nyitni, és Magyarországra hozni színvonalas, nagy hozzáadott értékű feladatokat, vagy ehhez nem tudunk biztosítani kellő számban képzett végzősöket, azért nem, mert nem jutnak el a mesterdiplomáig. Dr. Szalai Péter rektor helyettes is nyomást emleget, de más irányból érkezőt. El kellett készítenünk a következő 4 évre, 5 évre szóló intézményfejlesztési tervet tavaly ősszel, és én úgy látom, hogy a korábbiakhoz képest sokkal határozottabban várta el tőlünk a fenntartó azt, hogy ebben az intézményfejlesztési tervben megjelenjenek az állam elvárásai, tehát a piacfejlesztéssel, preferált tudományterületekkel kapcsolatos elvárások, és az iparnak az elvárásai is, tehát nekünk meg kellett jeleníteni az ipari kapcsolatokat. Jelzéseket kaptunk, hogy a pályázatainkat előre kell tervezni, mert hogyha az intézményfejlesztési tervben nem szereplő témára pályázunk, akkor esélyeink romlanak. A kérdés megosztja a tanári kart. Vannak, akik jobban megérzik azt, hogy változtak az idők, és a tudományra kapott pénz az irányított lett. Vannak, akik nem hajlandók ezt elfogadni, és továbbra is azt szeretnék csinálni, amit csináltak, és mondjuk ez irányú tanácsokat is szívesen fogadják el. De hát ez egy folyamat nyilván, és be kell bizonyítanunk, hogy sikeresek tudunk lenni ebben az új érában is. Nem csak abban, amikor még mi tudtuk, hogy mit kell csinálni. A témának külön aktualitást ad, hogy szeptember 6-án megnyílt az ELTE első magánszektor által finanszírozott képzése. Adattudományi és adattechnológiai tanszék névre keresztelték, és a Deutsche Telekom kutatásfejlesztési részlegének, a T-Labsnak a kezdeményezésére indult. Ez a hatalmas televízió lesz a német partner szeme, amelyen keresztül figyelemmel követi az eredményeket. A tanszék felvidéki származású vezetője pedig Budapestről irányítja a munkát. Biztosan lesznek olyan dolgok, amiket együtt kell egy időben implementálni, üzembe helyezni, és akkor itt fog ülni az egész tanszék, mondjuk lehet, hogy egy napig, és akkor úgy fogjuk csinálni a német partnerekkel közösen. A legfőbb motiváció az volt, hogy legyen egy olyan tanszék, ami szorosan együttműködik az iparral. Flexibilisen tudjunk reagálni az ipar követelményeire. A hallgatóknak betekintésük lesz cégeknek a működésében, mivel a cégekkel fogunk együtt dolgozni a projekten. Természetesen adatok szempontjából is különbség van, ha egy cégtől kapunk reális adatot, mintha úgynevezett benchmark adathalmazokon kell dolgoznunk. Nagyon kevés szakember érhető el a piacon, holott az ügyfelekről begyűjtött adatok alapján fontos stratégiai döntéseket hoznak a nagyvállalatok, például egy-egy termék fejlesztése kapcsán. Ha egy diák 2 évig fog dolgozni
egy olyan projekten, ami egy konkrét céggel van együtt, akkor ez csak természetes, hogy ez a diák a cégnek nagyon sokat fog érni, mert már ismeri az adatokat, tudja a felhasznált szoftvereket kezelni, tehát már ismerős a cégben. Burányi Róbert gyermekkorában sűrűn megfordult szülei munkahelyén, az Újvidéki Fórumházban. Édesapja az íróként is ismert Burány Nándor, a magyar szó, édesanyja pedig a nyomda alkalmazottja volt. Őt magát az írás soha nem hozta lázba, inkább a lapkészítés technikai oldala. A mai napig érzem a nyomdafesték illatát, ugye azt az ólmos, nehéz festék illatát, és akkor még ugye az írógép, sehol egy számítógép. Habár idővel megéltem azt is már, amikor megjelentek az első számítógépek a szerkesztőségben, akár is elindult ugye ott is a változás. Mintegy 20 évnyi informatikai munka után került újra szerkesztőségi légkörbe. A felesége bábáskodása mellett útnak indult Femina portálnak köszönhetően. Ez azonban már egy egészen más világ volt, mint amit gyerekkorában látott. Ez nagyon nagy különbség, hogy régen, amíg a Magyar Szónál egy újságíró akár egy cikkem 2 hetet is tudott dolgozni, vagy 10 napot, vagy 4 napot, itt naponta 50-et írunk. Hatalmas a különbség. Szóval annyira más tempóban történik minden. A nulláról felépített, leginkább könnyed női témákra specializálódott lapcsalád kiadványait ma már napi több mint 200 000 olvasó keresi fel. Biztos, hogy ebben azért voltak tartalom szempontjából olyan kompromisszumok, amikor lehet, hogy a szerkesztőség, vagy a főszerkesztő, vagy a lapigazgató azt mondta, hogy de mondtuk, hogy a pénz. Tavaly év elején úgy érezték, eljutottak addig a pontig, ahonnan már önerőből nagyon nehéz lenne tovább fejlődni. Ezért eladták a Femina Média Kft-t a többek között az Indexet is sorai között tudó Közép-Európai Média és Kiadó Zrt-nek. Róbert nem csak hogy megtarthatta addigi pozícióját, de kinevezték a napi.hu gazdasági portál ügyvezető igazgatójának is. Feladatai közé a jogi és gazdasági háttér megteremtésén túl a portálok úgynevezett Google bevételi lábának optimalizálása is tartozik. Olyannyira beleásta magát az utóbbi témába, hogy a cégóriás egy alkalommal Írországban található európai központjában is vendégül látta. Nem tudom hány konyha, a fodrászat, minden, ne menjél ki, dolgozzál ott, lakjál ott. Az irodaházaktól 300 méter egy külön lakópark, ilyen futurisztikus lakópark. Az is nagyon érdekes különben, hogy választják ki az embereket, és hogy viszik el. Szó szerint az egyetem befejezte utána 1 nappal az embert a padból, mert tanult, de még nyers. És majd én szépen kialakítom, megadom a formát hozzá, megvan a tudás, megvan a bizonyítási vágy, fiatal, ambícióval teli, de még én tudom formálni, hogy milyen legyen, és hogy mi az, amit neki képviselnie kell Google szempontjából. Ezt csak ugyanígy megtapasztaltam kint, hogy nagyon erre mennek. A hirdetési rendszerével az online marketing piacot eluraló amerikai vállalat egyre többször került terítékre az Európai Bizottságban, illetve a magyar parlamentben is. Korábban adóztatással kapcsolatos kérdésekkel vették elő, az egyik legutóbbi javaslat pedig arról szólt Brüsszelben, hogy a különféle híroldalaknak jogot kellene adni arra, hogy díjakat követelhessenek a Google-től, a Facebooktól és más keresőmotoroktól, ha azok megjelenítik cikkeiket. Én nem hiszem, hogy önmagában csak a pénz lenne itt az, ami miatt próbálkoznak, akár a Google, de most lehetne ugyanez a példa a Facebookkal is, mert ugye a Facebook mire játszik? A Facebook azt akarja elérni, hogy ő önmaga legyen az internet. Azt akarja elérni, hogy a fiatal már úgy nőjön fel, hogy amikor bekapcsolja a számítógépet, neki ne legyen más, ne legyen az, hogy ő beírja azt, hogy index.hu vagy femina.hu, azt akarja elérni, hogy ő úgy tudja, hogy az internet az a Facebook. És én azt mondom, hogy ezek az ilyen-olyan kísérletek, hogy akár adózás szempontjából, akár fizessetek a tartalomért, meg nem mutass annyit meg belőle anélkül, hogy ne kelljen eljönnie a Facebookról. Ezek mind egy kicsit szerintem inkább ez a időnként már félelmetes dominancia ellen szólnak. És itt kapcsolódik az előző mondatom, hogy azért alapvetően
nem is az a hirdetési bevétel, vagy az 32%, amit tőle vesz, vagy 34, vagy mindegy, hanem az internetes szokásokról kialakított mérhetetlenül nagy adatbázis, úgymond mindent tudnak az emberekről. És ez az a hatalom, amit valahogy szerintem egy kicsit szeretnének így elvenni tőlük. Az EU érvelése szerint a tartalomgyártók kiszolgáltatottságán szeretne enyhíteni. Az előterjesztés szerint a szabályozásra azért lenne szükség, mert a Google, Facebook és társaik jelenleg aránytalanul erős alkupozícióban vannak a médiacégekhez képest. Robert azok közé tartozik, akik elégedettek a hirdetni vágyók és a hirdetőfelületek közötti kapcsolatot megteremtő Google rendszerrel és az onnan érkező bevételekkel. A Google is nagyon sok pénzt fordított azért arra, hogy ezt a rendszerét továbbfejlessze, és a komolyabb kiadóknak egy sokkal, de sokkal kifinomultabb rendszert nyújtson. Ugye egyrészt én különbözőképpen tudom beárazni a felületeimet, akár földrajzilag, és ugyanígy a másik oldalon a megrendelő, akivel lehet, hogy soha az életben nem fog találkozni, hiszen minden úgymond egy online rendszeren keresztül történik. Ő pedig szépen kimazsolázza, hogy az én felajánlott tartalmamból mi az, ami neki még kell, azon az áron még megéri, mikor akarja azt megvenni, és ugye tud venni időszeleteket. Azt mondja, hogy hú, de figyelj, az intermékem az mit tudom, este 8 és 10 között, vagy én este 8 és 11 között fogok hirdetni mobil, és csak mobilon, mert az ember ül otthon a tévé előtt, nézi a műsort, megnéz 13 percet a műsorból, utána néz 17 perc reklámot. És mit csinál ilyenkor az ember? Felveszi a telefonját és elkezdi nyomkodni. És én akkor akarok hirdetni, akkor éri nekem meg az a kicsit fölár, mert úgyis azt fogja, hogy már megint reklám van, és felveszi a telefont. És ugye minden mellett, hogy böngészik, nem annyira agresszívan, hiszen a tartalom továbbra is ott van, csak ott lesz mellette a reklám. A tévénél meg ugye a tartalom eltűnt, és csak reklám. A sajtószervek részéről világszerte megszólaltatott vészharangok kongatásába se száll be. Meggyőződése, hogy az online marketingnek olyan előnyei vannak a többi reklámhordozókkal szemben, amelyek egyre inkább tudatosodni fognak a hirdetni vágyókban. Akár Budapest kerületi szinten is meg tudom neki mondani, hogy abban a kerületben ezt a hirdetést 127-en látták, tegnap 10 és 11 között. És ezt se nyomtatott, se tévé, senki nem tudja nyújtani a piacon. A két általa igazgatott szerkesztőség közötti ingázás közben olykor még az az ötlet is felvetődik benne, hogy érdemes lenne a szerbiai piacra is betenni a lábát, bár ez csak az államnyelven tartaná elképzelhetőnek. Oké, hogy van 250 000 magyar, de ebből a 250 000-ből mennyit érünk el interneten keresztül? 20-30-40 ezret? Szerinted többet el tudunk érni? Nem. Azért van ott egy idősebb korosztály, azért ott van a vidék, ugye nem mindenki Újvidéken vagy Szabadkán, vagy kicsit nagyobb városba él, azért ugye a Vajdasági Barát Egyesületen is volt, hogy olyan helyekre vittünk számítógépet, ahol anélkül, hogy mi azt a 2-3 számítógépet oda vittük volna, ilyen zsákfaluba, más esélyük sem volt ahhoz, hogy azért mondom, hogy persze kérdés, hogy mikortól éri meg gazdaságilag, mert lehet, hogy már 30 000 olvasótól is gazdaságilag megéri, csak kérdés, hogy mennyi pénzt kell arra fordítani, hogy azt a tartalmat legyártsuk, amivel ki tudjuk azt a 30 000. Ha azt meg tudja csinálni 2 ember, akkor azt mondom, hogy lehet, hogy már 30 000-től is gazdaságos tud lenni egy kiadvány. Más annak a piacnak a mérete, és Szerbiának a piaci mérete más Magyarországhoz képest, és azon belül is ugye a magyar ajkú az meg egy egészen, hát lehet, hogy csúnyán hangzik, de ilyen marginális a piaci értéke. És most nem degradálni akartam a magyarsági magyarságot, hiszen én is onnan származok, de most üzleti dolgokról beszéltünk, ennyi. Kedves nézőink, ennyi fért szeptemberi robotolásunkba. Köszönjük figyelmüket! Legközelebb október 16-án várjuk Önöket. Addig is használják a technika csodáit, és látogassák meg Facebook oldalunkat.